ismét itt a nyár, ismét itt a jó idő, és ismét előjönnek a hangyák, úgyhogy megnézzük megint egy kicsit terepen, velem jöttök ti is, hogy miket találunk ezen az izgalmas helyen. Az egyik legkedvencebb helyemre megyünk most, ez a Tokod és környéke. Alapvetően nem tűnik olyan nagyon izgalmasnak, viszont nagyon változatos élőhelyek vannak itt, többféle hangyafajjal, és sok ritkaságot találtam már itt, úgyhogy ezt megmutatom nektek. Kíváncsi leszek, hogy most mit hoz a nap. Ezeken a sziklákon érdemes szétnézni, mert a fűben ugye nagyon sűrű a terep, nehezen veszük észre a hangyákat, viszont az ilyen sima felületű sziklákon sokszor könnyű meglátni a dolgozókat, ahogy sétálgatnak fel alá. És ha elég türelmesek vagyunk, látni is fogunk valami érdekes fajt, ami ezen a környezeten él. Hát, ez sok. Sok rovar van, de hangyából hát itt találtam kettőt. Ezek Plagiolepisek, illetve Tapinoma faj. Őt kóborhangyának is hívják a magyar nevén, mert ide-oda vándorol attól függően, hogy milyen környezetbe talál sok élelmet. Úgyhogy ő nekik nincs egy fix bolyuk, hanem állandóan költözködnek és mindig a legjobb helyen élnek. Úgyhogy emiatt sokszor látjuk őket költözni, de ők itt most letelepedtek átmenetileg. Hát ő is szerintem Tapinoma. Nagyon jellegzetes a mozgása, hogy így futcikázik fel alá. Mondjuk a meleg miatt is nagyon fel vannak gyorsulva, de ez a faj is jellegzetesen így mozog, a mozgásáról is rá lehet ismerni. Ezek a Tapinoma fajok egyébként ilyen jellegzetes citromos illatuk van, azzal védekeznek, azaz a kémiai anyag, amivel távol tartják a ragadozókat, úgyhogy ha megszagláztuk őket, akkor könnyen felismerhetjük őket erről is. Itt is van néhány Tapinoma, ugyanaz a faj valószínűleg, és ezek a nagyon pici dolgozók, ezek viszont egy másik hangyafajnak a képviselői. Ez egy Plagiolepis faj. Velük is találkoztunk már az előző videóban, és úgy tűnik, hogy ők itt élnek valahol. Ez alatt a fű csomó alatt élnek. Meg is nézzük őket. Lehet, hogy ott élnek a talajban, nem nagyon akarom őket zavarni, de ilyen élőhelyen él ez a faj, egészen a napos területen, ilyen sivár környezetben. Ez a nagyobb hangyafaj pedig egy Camponotus faj lesz a Lateralis csoportból, vagy Piceus, vagy Atricolor, vele is találkoztunk az előző videóban, ő is ilyen helyen él. Egy ilyen környezetben nagy kincs a víz, úgyhogy most valószínűleg örülnek neki a hangyák. Ez a két faj egymás mellett is úgy tűnik, hogy egészen jól megvan, nincsenek nagy háborúskodások, ugyanazon a területen élnek, majdnem ugyanazon a helyen, és szépen megférnek egymás mellett.
sziklás, sivár, elhagyatott, élettelen, de mégis tele van hangyákkal, hiszen nekik ez egy valódi paradicsom, itt mindenütt élnek hangyák. Hangyák szeretnek ilyen kövek alatt lakni, ez nem csak védelmet nyújt nekik, hanem meleget is ad, kiegyenlíti a nappal éjszaka hőkülönbségeit, és megtartja nagyjából a párát maga alatt, tehát kő alatt gyakran találhatunk érdekes fajokat. Minden követ megmozgatunk, és találunk valami jót, akkor le is tudjuk fotózni őket. Ezek gyepi hangyák, velük is találkoztunk már. Ők is az ilyen száraz élőhelyen gyakoriak, de nem itt van a fészkük, ez csak néhány dolgozó ott el is bújt. Ez biztos, hogy valami hangyafészek. Látszik, hogy más a talajnak a összetétele, nagyon tiszta, de nincsen rajta senki. Úgyhogy bekukkantunk, hogy kik élnek itt. Járatok látszanak, és ott vannak ezek a nagy fekete hangyák. Ez Camponotus aetiops hangyafaj lesz, akik kifejezetten építenek egy ilyen kis dómot, egy dombot, ami a nagy melegbe összegyűjti a napfényét, és ott jó gyorsan tudnak fejlődni az utódai a magas hőn. Ezt a hangyafajt szemből tudjuk meghatározni. A Clypeus, a fej elején lévő rész, a rágók felett az ilyen lapátszerűen előre nyúlik, és van egy függőleges vonal a közepén. Ez egy olyan határozó jegy, ami csak erre a Camponotus fajra igaz hazánkban. Vissza is rakjuk a többiek közé. Itt, amit felástam, nagyjából be lehet takarni, de tulajdonképpen a hangyák visszaépítik maguknak egy néhány óra alatt, úgyhogy nagyon nem zavartuk meg az élőhelyüket szerencsére. Ez is egy ugyanolyan Camponotus aetiops boly, mint amit az előbb megnéztünk. Süti a nap, melegszik bent a terület, és fejlődnek az utódjaik. Ők nagyon szeretik a napos helyeket. Az ilyen környezet is érdekes, ahol van egy kis változatosság, és itt is lehet találni hangyákat, ha előjönnek. Hát, itt talán a kő alatt. Ezek is plagiolepisek, azok a kicsik, amiket már láttunk fent. Nagyon aprók. Ő pedig közéjük keveredett. Ez egy Lasius emarginatus, akinek ilyen vöröses tora van, fekete a feje, fekete a potroha, és szőrök borítják a feje oldalát, illetve a lábát, így lehet megkülönböztetni a Lasius brunneustól. Ő is gyakori a száraz helyeken. Nem sok mindent találok, viszont ez biztos, hogy egy hangyaboly, mert nagyon jellegzetesen látszik, hogy ott a talaj meg lett művelve. Szerintem gyepi hangya lesz, azok viszonylag gyakoriak ilyen helyen. Camponotus aetiops, és ha itt megnézitek, látjátok, hogy vannak szárnyas
hangyák is benne. Ő az új generáció, az új királynő, aki hamarosan kirepül majd, párosodnak, és ő is egy saját ugyanilyen kolóniát tud alapítani. Nem is zavarom őket. Ha eljön az idő, akkor majd felszállnak. Minden kő az egy ablak a föld alatti életre. Nem csak hangyákat, de más rovarokat is találhatunk alattuk. Pókokat, ászkarákokat, mindenféle élőlényt. De mi legfőképp hangyákra vadászunk most. Itt is valószínűleg lesz valami érdekes. És itt is vannak a gyepihangyák, nagyon territoriális faj. Ha valami megzavarja őket, azonnal tömegesen jönnek. Nehéz őket határozni, de megnézem, hát ha esetleg valami jellegzetes faj. Szerencsénk van, mert sok gyepihangyafaj él Magyarországon, és a legtöbbet nem lehet megkülönböztetni, csak nagyon alapos mérések alapján. Viszont ez éppen egy jellegzetes faj, a Tetramorium moravicum, akinek jellegzetesen ilyen nagyon sötét, fekete színű dolgozói vannak, és meg lehet őket ismerni arról, hogy mind a két nyílbütykük az erősen barázdált. Erről csinálok is fotót, aztán visszaengedem. Ezen kívül, hogyha lehetőségünk van nagyon nagy nagyításra vagy mikroszkópra, akkor az első potroszszelvénynek a felszíne az ilyen jellegzetes, rácsos, hálószerű mintázatot mutat nagyon nagy nagyítás alatt. Ez is erre a fajra jellemző, ez a két határozó jegy, ami alapján felismerjük. Egy igazi ritkaságot találtunk. Nagyon gyorsan rohant itt előttünk, ez a Cataglyphis nodus, ami jellemzően inkább délen, keletre él, a sivatagos arab térségekben, közel-keleten, de nálunk is él két faj belőle, és ez a nagyobb és látványosabb, vörösfejű hangya, róla is volt már videó a csatornán. Nagyon fürgék, nagyon gyorsak, és nagyon nagy meleget tűrnek. Igazi sivatagi hangya. Meglepő nagyon, hogy itt találtunk egy ilyet, és szerintem a bolyt se tudnánk itt megtalálni a fűbe, meg a környezetbe. Minden esetre ez egy hasznos találat a faj elterjedését illetően, hogy itt is él egy ilyen hangyafaj. Elengedem, és akkor látni fogjátok a különleges mozgását. Itt egy romos épület, ezt is érdemes megnézni, hiszen végül is ez is egy nagy kő, ami alkalmas élőhely a hangyáknak. Önkényes lakásfoglalók azok előfordulhatnak itt is, hiába, hogy elhagyatott. Már látszódik is nagy fekete cikázó hangyák. Ezek is nagyok és feketék, nagyon hasonlítanak a Camponotus etiopsra, amit már találtunk. Viszont ez nem az a faj, ezek vaguszok. Megismerhetjük arról, hogy a potrohukon ezüstös szőrök vannak, és máshogy néz ki a fejüknél, a Clipeusnál ez a határozó jegy, nem úgy, mint a Etiopsnál láttuk. Ez sokkal gyakoribb faj is, az egész országban elterjedt, és általában fában élnek, ami itt nem hiszem, hogy van, de mindjárt megpróbáljuk megnézni, hogy pontosan hol a fészkük. Úgy tűnik, hogy innen jönnek elő. Furcsa, hogy a talajban van a fészek bejáratuk, bár lehet, hogy ez nem egy főbejárat, csak egy valami másik mellékbejárat. De ez a faj fába kéne, hogy éljen.
és itt mégis a föld alatt tűnnek el és bukkannak elő, de az is lehet egyébként az ilyen romos helyeknél, hogy a föld alatt ugyanúgy fa van, amiben élnek, és ott vannak a járataik, ott laknak, viszont ide süt a nap, és jól tudnak fejlődni, mert ez is egy melegkedvelő hangyafaj. Vannak itt még ilyen kátrányszerűségek, amit az építkezéshez használtak, és itt a kátrány alatt is tűnnek el dolgozók. Úgyhogy úgy tűnik, hogy ott is van egy bejáratuk. Valószínűleg itt laknak alattam. Ezt a bolyt még a tavasszal találtam egyébként ezen a helyen. Akkor volt nekik szárnyas rajzás időszakuk, korábban, mint a Camponotus etiopsnak, ami bár ugyanaz a nemzetség, de másik faj. Úgyhogy ők akkor neveltek szárnyasokat, és itt rajzottak ki. Ezen a csövön tudtam is fotózni egy királynőt. De szerintem itt láttunk is eleget ebből a fajból, úgyhogy menjünk tovább fel a hegyre. Ez tehát a hegyes kő, ami egy nagyon meredek, nagyon hegyes sziklaképződmény, fele sziklás, a másik felén vannak fenyő, erdő, egy kicsike, és itt a lehető legpompásabb, legszebb helyen találtam egy nagyon ritka fajt. Ezen a kövön a legcsúcsán a hegynek Temnothorax nigricepseket láthatunk, akik hát Magyarországon nem olyan gyakori faj, szereti az ilyen napos területet ez is, és ez a faj sziklában él a repedések között, olyan kicsike, hogy egy komplett otthont berendeznek egy-egy kőnek a repedésébe, és így is védekeznek, hiszen ők a repedésekben minden ragadozó elől el tudnak bújni. Egy meghúzódó faj, kicsi kolóniát alapít, nagyon ritka és nagyon jól néz ki ezzel a feketés-vöröses mintázatával. A meredek hegyoldalon csak néhány fa tud megkapaszkodni és életben maradni, de ezek nagyon izgalmas élőhelyek, hiszen megtörik ezt a sivár hegyoldali területet, egy teljesen új élőhelyet biztosítanak, és ezen a fán is találtam már érdekes hangyákat, mikor csöpörgött az eső, behúzódtam alá, és találtam nagyon érdekes Temnothorax fajokat, Corticaliszt, Eulensis-t, Lasius emarginatus-t, úgyhogy nem is gondoltam volna, hogy egy ilyen kicsi fa mennyi életet rejt magában. Hatalmas forgalom van ezeken a köveken. Ide süt a nap, és rengeteg hangya mozgolódik rajta. Ezek Lasius emarginatusok, akik tipikusan ilyen meleg, szárazabb erdőkben gyakori faj. Vörös toruk van, fekete fejük és potrohuk, és itt nagyon sokan vannak. Ebben a melegben nagyon fel vannak pörögve, és nagyon gyorsan cikáznak a köveken. Még kicsit Temnothoraxot is látok körülöttük, közöttük. Ezek valószínűleg annyira nem ritka és érdekes fajok, talán Turcicus vagy Unifasciatus, megnézzük közelebbről is kiderül, de ezen a meleg napon ők is elég aktívak. Ezen a helyen is él egy elég ritka hangyafaj. Itt meleg van neki, visszatükrözi a napfényét ez a szikla is, és itt vannak a Tetramorium feroxok. A dolgozót arról lehet megismerni, hogy nagyon kicsi tüskéje van, oldalnézetből nagyjából középen helyezkedik el a tornak a hátulsó részén,
Legutóbb, amikor itt voltam, voltak királynőik, az nagyon jellegzetes, széles nyílbügyke van a királynőnek, erről fel lehet ismerni, hiszen teljesen máshogy néz ki, mint a többi Tetramorium fajnál, de úgy látom, hogy most nekik nincsenek szárnyasaik már, lehetséges, hogy egy hét alatt ki is rajzottak. Évek óta akartam találkozni ennek a fajnak a királynőjével, mert dolgozót azt sokat találtam, de királynőt azt idén először. Ezen a helyen még egészen sokféle hangya él. Vannak tapinómák, azokat láttam itt az előbb, amik itt lent cikáztak a másik helyen is, a feketék, a citromszagúak, illetve messzorok is vannak itt, őket már megtaláltam korábban, de most nem olyan aktívak, a maggyűjtő hangyák, akiről előző videónkban volt szó. Ők is az ilyen nagyon napos hegyoldalakat szeretik. Itt szoktak fészkelni ezeken a területeken. Egészen tiszta a hegynek a teteje, úgyhogy sok napfény jut ide, sokkal melegebb, mint a lenti árnyékos erdős területek. És persze a kicsi, nagyon pici plagiolepiszek is előfordulnak itt is, akivel szintén találkoztunk már lejjebb. Most pedig már fogytán a vízünk, úgyhogy keressünk egy vízesést. Nem tudom, hogy lesz-e benne víz, de megpróbálunk lemenni oda az erdőbe, és ott elvileg a tokodi vízesést fogjuk megnézni. Tokodi vízeséshez nem találtunk utat, én még nem voltam ott, nem tudom, hogy egyáltalán létezik-e, de közben ránk is esteledett, úgyhogy lehet, hogy majd legközelebb nézzük meg a következő videóba, tartsatok velünk. Azért most is találtunk érdekes fajokat, de az egy másik környezet, úgyhogy érdemes lesz megnézni. Szerintem ide vissza kell majd jönni és találni egy jó utat. Iratkozzatok fel a csatornára, kedveljetek, kommenteljetek, írjátok meg, hagyjutok oda, és találkozunk legközelebb.